Sziasztok, én Proko32 vagyok, és ez itt a Minecraft Mesterem és most éppen egy ilyen jó kis Team Fortress szerűségben vagyok, csak 6 perc van a játékból, ez az. Ja, hát szóval akkor kezdjünk bele. Istenem, gyertek már! Margit néni. Hát ez a gyógyítási tana, ez most nem kell nekünk. Ja, ne. Oké, velünk van. menjünk. Jaj, ányád. Au. Jaj, nem fájt. Afa. Nem. Halleluja! Halleluja! Én vagyok a kiválasztott. Na, ezt hagyjuk a hülyéskedést inkább. Most mire lövök? Be vagyok rúgva. Hát hol vannak a pirosak? Nem hiszem el. Irányító pont 6. Jaj, Istenem, hogy 5-ös meg 6-os, na mindjárt foglalom én. Nem hiszem el, össze-vissza járkálok. Nem bírok kimenni egy ajtón, nem hiszem el. De jó tévézek egy kicsit, ez az. De jó tévézni, el se hiszem, végre tévézhetek. Ja, de jó. Most álljunk fel és hagyjuk el a termet. Ez meg mire való? Ki akarom szedni? Bevapaszva. Beszemedéljenek ilyenek. Hát ez nem hiszem el. Ó, igen, szórakozunk velem fél órát. Kijutott. Velünk van. Még 3 perc. Hurrá, hurrá. Akkor így látszik, hogy 6 percre sikerül. Jaj, mi történt? Láttátok? Jó, ha különben kiklikkeltek. Miért? Miért? Mi? Mindegy, akkor. Na hát, ennyi volt már a videó. Majd később még találkozunk. Sziasztok!